mondom, de csaltál amúgy, hát neked nem fújt annyira a szél. Mi az, hogy csaltam ki? Mondtam, hogy tudok úszni. Nem tudsz, na jó, gyere még egyet, ha mehetne, ami van, okay, nem? Jól van, oké, menjen még egy, na figyelj, bekötött szemmel, jó? Három! Három, kettő, egy, gyerünk! Jó, gyerünk, közel van! De közel van, meg egy ilyen fog, nem látom mellettem kist! Gyerünk, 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 és kim vagyok! Mi? Kis? Kis, te hol vagy? Kis, hova tűntél? Kis, hol vagy? Mi? Élek. Jó, oké, akkor ez csak egy álom volt. Hú, de valóságosnak tűnt. Kis! Aj, még szerencsét csak álmodtam. Kis, haló? Kis, kelj már fel! Kelj fel, kis! Na jó, erre tuti fel kell. Gyerünk! Ezt nem hiszem el! Na jó, a kajára mindig fel szokott kelni. Kis, kis a steak. Mi? Álmában megeszi? Ezt hogy csinálja? Nagyon ezt nem bírom. Muszáj, muszáj felhívom valakit. Aha, igen, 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 egy kamion, persze. Igen, jöjjenek. Jól van, oké. Ah, ez már biztos jó lesz. Elalája, megyünk mi mulatni. Én leszek a legjobb az a mulattó. Oh, hallom, itt van valami munka. Na, végre megjött! Jöjjön be, gyorsan, siessen szép, el! Szép napot, uram! Megjöttem, hallom valami kamiont kell itt elmondatni, hey! Majdnem kamion, igazából a kutyámat, de hasonló a súlycsoport. Sokat etett, igaz? Á, igen, kicsit sokat teszik, nagyon picit. Na, kérem, jöjjön fel, álljon be nyugodtan a kocsival, azt menjünk fel, azt cipeljük le! Jó van, jó van! Háromra! Egy, kettő, három! Há így, há mennyit levettél a kutya helyre? Hát, kicsit sokat etettem, igen. Na jó, ez így nem fog működni, valami másik ötlet maga itt a szakember! Álljon, felhozom a vonturókezelet, rákötöm én, azt leráncigáljuk itt egyből! Jó van, ablakon, erkén elkapom, jó? Jó van, hozom egy pillanat! Jó van, jó van. Na jó, megvagyunk, köszi szépen a segítséget! Szívesen, na! Szép napot! Elmegyek én, tudtam a mulatni! Na kis, mehetünk nyaralni! Jó, ezt egy igennek veszem, jó, oké? Okay. Végre megnézhetjük azt a nagyon menő hegyet. Nézd kis, itt van ez a híd! Ezt a hidat tudod még annó tolként! Kis, tudod ez a, tudod melyik híd, a kedvenc hídunk? Jó, oké. Okay. Kis, most már lassan rendelnünk kéne, nagyon régóta húzhatjuk a időt. Üdvözlöm Önöket az ízek világában, mit hozhatok Önöknek? Jó napot, én egy hawaii pizzát kérnék, és a kutyám, kis, te mit kérsz? Duplahúsos pizza. Igen, egy duplahúsos pizzát. Uh-huh. Jó, rendben, ital esetleg valamit hozhatok? Igen, én egy limonádét kérnék, kis. Kis! Jó, neki is jó lesz a limonádé, köszönöm! Jó, rendben, hozzuk azonnal! Na jó, lehet, hogy ez a nap nem úgy történt idáig, ahogy kellett volna. Lehet, hogy kis végaludta az egészet, de nem baj! Attól még sehetünk legalább egy közös selfie. Gyere kis! Figyelj, nézd! Cheese! Legjobb barátok! Jó, legalább ezt ki tudom rakni Instára. Mennyi az idő? Csak meg mennyi az idő? Most azonnal. Az idő 12 óra 35 perc. Na jó, add meg azt a telefont, most azonnal. Mi? Kis, fuss a telefonnal! Add ide! Kis, fuss a telefonnal! Na jó, kiveszem a kezébe, nem érdekel. Kis, rohadj el a telefonommal! Mit nem értesz, add már ide a telefont! Kis, mi csinálsz? Nem áll! Na! Az enyém! Gyere vissza! Menj innen! Kis! Na jó, nem ez volt életem legjobb napja, de lehetett volna rosszabb is, igaz kis? Ezt igennek veszem. Na jól van, jó ét! Úristen, már reggel van! Úristen! Várjatok! Túl hamar keltem fel!
Nem baj, még sötét van. Hajnal van. Akkor pont ráérünk egy bulira, nem? Úgyis most kezdődik a nap. Úgyse csináltunk ma Danival semmit, meg tegnap sem, meg nem tudom. Mostában elég unalmas az egész, na várjatok. Így. Ciao, ciao, szávasz, szávasz tappancs. Átjöttök? Persze, hozzánk, igen. Hozzatok bármit igazából, nem tudom, mindenki hozza, amit fogyaszt, na. Tárcsa, meg chipset hozzatok, meg húst, húst, ezret. Ezret minimum, jó? Na, csácsá, pusza! Ú, de jó lesz ez! Jajajaj, kérdezik, hopp, kicsit ki is lehetettem a portást! Az nem baj, úgy csak érte semmire! Nem érdekel senkit, nem baj, gyere tovább! Buli van! Mi ez? Mi történik? Mi van itt? Hol vagyok? Mi az? Mióta szerveztem itt bulit? Na és itt van a házigazda kettő, üdvözölje mindenki! Mi csoda? Kis, te mióta rendeztél házi bulit? Én aludni próbálok, egész nap feled voltam! Mi velem voltál? Na jó! Mi csináltunk semmit, én már untam, unatkoztam! Mindenki kifelé a házamból! De nagy munkamester! Biztos, hogy nem! Nem, mindenki tagadó haza, gyerünk, ennyi volt a házi buli, gyerünk! Vagy ki jó a rendőröket? Mondom, miért kell elrontani? Na jó, húzás kifele mindenki, gyerünk! Jó volt is! Jó volt, srácok, nem? Jó volt, nagyon jó lesz a magam! Szép napot nektek, szóval! Istenem, komolyan mondom, nem hiszlek el téged, kis! Miért kell ilyen helyzetbe hoznod? Hát mi az, hogy miért? Hát tök menő volt ez a buli. Nem volt menő, kicsit sem volt menő. Én éppen aludni próbáltam, te meg itt ilyen házi bulikat szervezel, úgyhogy az egész napot veled töltöttem. Nagyon nem örülök, kis, hogy te ilyen házi bulikat tartasz, miközben én alszok. Ez nem normális. Hát mi alszol? Hát miért nem velem töltesz időt? Azt mondom, egész nap feled voltam, kis, nem hiszlek el, komolyan milyen mondom. Milyen velem voltál? Hogy lettél volna velem? Veled voltam egész... Na jó, nem. Ebből elegem van. Pakold össze a cuccodat és húzz el innen! Szabi, te mit csinálsz itt? Ja, jó a buli! Na jó van, komolyan mondom, hagyjatok is békén, inkább én megyek el innen. Jó, pakolj össze, egy perc adok és menj el innen, és soha többet nem akarlak itt látni, amíg nem térsz végre magadhoz. Gyere már, letelt már rég az egy perc már, vagy 20. Na, itt van, összepakoltam mindent, amit tudtam, itt van ebbe a táskába, meg itt van egy kis pénzt is. Na, szava! Na, jó van, oké, mennyi, ne is társadalak többet. Majd meglátod, hogy hiányozni fogok, jó van? Hiányozni fogsz, azt tudod mikor. Na, jó napot, gyorsan itt vagyok, betartom a dolgokat, ciao, jó volt a tegnapi buli, mert amit jutottam ki. Szuper volt, na, hova megyünk, gyűjtsd velem? Na, megyek veled, nem is érdekel, hogy csak menjünk, valahogy egyet ki. Jó lesz, Szabi, nyugi, bízz bennem, csak gyere ki! De biztos! Biztos, nyugi, teljesen! Jó lesz! Szerintem hasonlít egy kis a hajad más, de amúgy tökre ugyanolyan vagy, mint kis. Igen! Aha, nagyon jó lesz! És ez most miért kellett? Hát azért, mert kis elment. Na figyelj, mit csináljunk, mivel kezdjünk? Menjünk ki úszni, menjünk ki futni, esetleg menjünk ki, nem tudom, széket, de várjál, tényleg, mennyi széket kérsz, Szabi? Nem vagyok éhes. Mi az, hogy nem vagy éhes, kis? Mindig éhes. Szabi, mennyi széket kérsz? Nem vagyok éhes. Szabi, mennyi széket kérsz? Egyet. Egyet? Ja, oké, jól van, megcsinálom, oké, sütöm. Addig nézz valami tévét, oké? Jó. Kész a kaja, csináltam egy kis extrát. Te mit nézel? A kedves sorozatomat! Mi? Kis soha nem nézze ilyet, Szabi! De most... Jó, nem volt jól ez a tévézés. Ne, most jön a jelövülés! Jó, oké. Ja, csináltam, nézz egy kis desszertet is neked. Fúj, ne! Ezt miért most kell? Mindet meg kell lenned. De nem kell, fúj, nem. Mi az, hogy nem? Kis vagy? Te szedsz a húst. Fejezd be ezt, nem vagyok kis, hagyd békén. Nem, fúj, elég. Na jó, mindegy, hát akkor úgy tűnik, hogy ez nem vált be. Nem baj, hát tökre el leszek én kis nélkül is, srácok. Miért is gondolja a kis, hogy nem leszek el nélküle? Menjünk szórakozni! Hallod, Dani, figyelj már! Mégis mi ez? Sziasztok, srácok! Bemutatom az új barátomat, Karkist! Tök menő, nem? Tök jó! Dani, figyelj már! Lehet, hogy el kell menned egy orvoshoz, mert szerintem ez nem normális! Orvoshoz? Minden jó velem! Tök jó, itt van, kis, látod? Jó,
kis-kis, szerintem menjünk ki, hagyjuk magára Danit, mert jó lesz ott magába. Ajaj, azt hiszem, hogy kis live volt. Na jó, átkapcsolok rá, megnézem. Minecraftozik. Régen annyit live voltunk együtt. Ezt komolyan nem hiszem, de várjátok már. Mi az a rakéta ott állt? Mi ez? Felrobbant? Mi történt? Jézusom. Na jó, van, gyors, meg kell néznem a híreket. Mi történt? Daj, fogd már meg a mancsoddal, normálisan élőben vagyunk! Üdvözlök mindenkit a hetes csatornán, itt vagyunk a falunál, amely nemrégiben robbant fel. Túlélőkről még nem nagyon tudunk semmit. Nem tanulok szerint egyáltalán nincsen túlélő, és hogy meteor csapott be, de még várjuk a fejleményeket. Köszönöm a figyelmet, én Norbert voltam, viszlát. Most már kikapcsolhatod? Kapcsold már ki! És kapcsold! Nem, ez nem lehet. Ez komolyan mondom, ez nem lehet igaz. Ez ilyen nem történhet meg. Mi az, hogy csak úgy felrobbant a semmiből? Meteorok, persze, igen, tudják mit. Persze, igen, meteorok. Na jól van, nem érdekel. Elmegyek oda és most azonnal hazahozom kist. Ilyen nem történhet meg. Na jól van, sietnünk kell, mert nem halt meg kis. Dani, nézd, milyen motort vettem. Nagyon jó. Oké, gyerünk, jövök kis, jövök. Hé, Dani, az én motyolyom! Aj, ne már! Ezt így kell csinálni! Na, sitsz innen, ez az én motyolyom! Na, enyém! Megyek, Dani! Jó, ki megjöttünk! Hol van kis, hol van a kutyám? Alapot, hátra! Kérem, uraim, nekem a kutyám itt halt meg, vagy nem tudom, mi történt, Sajna... de engedjenek be! Sajnáljuk, túlélőket jelenleg nem tudunk, de mondod kutya? Igen, egy kutya, egy szürke kutya, kis volt a neve. Nagyon hiányzik. Nem tudom, szerintem ez lehet, hogy hozzá tartozik, ennyivel tudok szolgálni, viszont idebe most nem jöhet. Micsoda? Kis megrágott sontja. Nem hiszem el, komolyan mondom. Sajnáljuk részvétünk, de nem jöhet most be. Nem jöhet be! Segítség! Nem hiszem el, maguk itt idióták, meghalt a kutyám. Megjöttem, Dani, itt vagyok. Jó napot, nem látták a tesómat? Hát a... Milyen tesóját? A kékruhás, nem maguk. Igaz, hogy maguk is kékruhásak, de nem maguk, hanem a másik. Oké, okay. Jó, arra az idiótára gondolok, aki be akart jönni, hát hogyha maga is én idiót, akkor már most szétlövöm, jó? Jó, menjen arrébb, ez egy ilyen terület, arra ment valahova el. Jó, megyek, na. Apa, hol volt ez a kékruhás? Mi? Haló? Mi csinált a fiammal? Semmit nem csináltam! Hogyan került magához, ne ide figyeljen! Most vége! Mi? Segítség! Látott esetleg valamit? Nem, én vak vagyok, én nem láttam semmit. Nem haltott meg! Nyugi! Ne sírj, Dani! Senki nem halt meg! Ez kicsoda? Ez kis! Szerinted ki kis? Lenne? Felrobbant! Felrobbant! Nem érted, Szabi! Ki az? Valaki csengetett. Nem, megnézem. Nyisd ki az ajtót! Nem tudom ki az, csak hagyjatok. Halló, igen? Kinyitni! Úristen! Dani! Ez az apuka! Milyen apuka? Miről beszélsz? Milyen apuka? Senki! Nem tudom, miről beszélsz. Jól van, oké, kinyitom. Halló, igen, ki az? Mit akar? Keresem. Használta volna az ajtót is, kit keresel? Dobit. Ahaj, most nem érek rá ilyenekre, pomosolt meg a kutyám, én ezt nem bírom. Igen, felrobbant az egész falu, ahol élt, és rosszba voltunk. Ezt nem bírom. Jó, tovább én is voltam, részvétem tesó, most kell erősnek lenned. Kérlek, túlfogsz mindenem. Jó van, köszönöm, hogy jó a póló, de most Szabi fel van az emeleten. Ott van a szekrény meg a bujkával, amért nincs mit, ciao. Nekem meg kell kerestem kist. Szabi! Ne, ott ne, az nem bejárat, ne! Na
jó, szóval ide dobom Kisnek a kedvenc húsát, én pedig beállok ide a kutyaház mellé, és hát addig nem mozlok innen, amíg Kis haza nem jön. Gyere ide! Szerintem Kis nem fog hazajönni mostanában. Nem tudom, elég régóta itt várok. Mennyi ide? 1-2, sok-sok pár hónap. Mindegy, egyszer biztos meg, én hiszek benne. Ja, Dani! Ezt szerintem add fel, azóta sincs ilyen semmiről. Nincs, nem élte túl, meghalt, fogadd el! Szépen menj el be, borotválkozz meg, és éld az életedet tovább. Felejtsd el! Szabi, ő Kis, ő mindent túlél, nem haltott meg, érted? Érted? Ő nem halt meg. Nem, Dani, nem. Te nem érted. Fogadd el, ő már nem él, meghalt. Nem jobb helyen van. Tudod mit, nem érdekel, igazad van, nem állhatok csak itt és tétlengethetek. Nem lehetek itt, semmit tevő meg ilyenek. Ez köszönöm, az! Szabi. Gyere velem és játszunk! Megyek és nyomorszni fogok utána! Örök életembe, gyerünk! Mi? Szóval, kezdjük is akkor, igen, itt van az egész város listája, miket kell felhívni, hogy látták-e Kist. Na jó, van, kezdjük. Szóval, Ilonka néni. Na, hívjuk fel őt. Halló, jó napot! Jó napot! Lenne egy kis kérdésem, szóval látta a kutyámat, Kist? Micsoda? Kis kutyámat! Akadati kanóna! Jó, oké. Okay. Ez jelen... Mit tettem? Hölgyem, kérem, rakja már le! Látom, hogy... Kérem! Jó, oké, okay, jó, viszlát, jó napot! Na jól van, már ez utolsó szám, mert igazából hát már nagyon fáradt vagyok. Na jól van, remélem, hogy végre valami fog történni. Uram, jó napot! Jó napot, a kutyám miatt keresem. Egy szürke kutya, nem láttál esetleg mostanában? Szürke? Igen, szürke és Kisnek hívják, nem látta? Igen, nem tudom, én csak valami ilyen nagy gülű szemét láttam. Igen, ilyen nagy gülű szemű, nem látta őt valahol? Dehogy nem, itt volt a házomnál, és hát erre ment el. Látta a házánál? Micsoda? Igen. Uram, kérem, le tudna nekem pontosan így mondani, hogy hol is lakik? Mert oda mennék most azonnal. Én ilyet nem szeretnék kiadni telefonon. Uram, kérem, van nálam nagyon sok pénz, meg ilyenek, hogyha ez meghatja. Szóval az erdő közepén lakok, a közeli erdő. Jó, oké, azonnal a kocsiba szállok és megyek. Jó van, köszönöm uram, ott leszek egy pillanat. Jó van, oké. Viszlát, jó, gyerünk gyorsan. Sietnünk kell, nincs sok időnk, gyerünk. Azt hiszem, hogy erre kell menni szerintem. Jól van, oké, nem látok szinte semmit konkrétan. Csak inkább így magam körül, de mindegy. Ó, itt van a ház. Jól van, oké, azt hiszem, hogy be kéne találni, de mennem. Jól van, bár nem nagyon látok fényeket, kicsit fura. Na jól van, jó, mert szerintem be kéne kopognom, bár lehet, hogy benézek az ablakon, van-e ott bent folyon valaki. Halló, van itthon valaki? Látok bent fényeket, szóval szerintem biztos van itt bent valaki. Mi volt ez? Mi volt ez a lövés? Jézusom, ennek fegyvere van? Én azt hittem, hogy azért bácsi, én vagyok az! Jöttem csak se... Mi? Micsoda? Mi? Gyere vissza azonnal! Mi történt? Azonnal állj meg, ott ahol vagy! Gyere vissza! Mi? Szóval engem ránál, Jézusom! Állj meg, ott ahol vagy! Nem futhat el! Gyere ide! Állj meg! Nem! Gyere! Jó, közel vagyunk! Gyerünk gyorsan! Ott van! Látom még, gyerünk gyorsan! Nem lőhet le, nem veszítettem el, valahol ott van, csak annyira sötét az egész, alig látok bármit! Nem itt voltam, ez csak egy virág. Hol van? Hova tűnt? Ott van, látom még, gyerünk gyorsan! Nem lehet itt a vége, el kell kapnom! Gyerünk gyorsan, állj meg, azonnal állj meg! Szálltok ki a kocsiból! Ezt nem hiszem el, ezek kik voltak? És mit kerestek itt, és miért ölték meg a bácsit? Na jó, vissza kell mennem, tovább kell nyomoznom.
Itt vagyunk. Aj, mi történt itt? Mi ez az egész? De komolyan. Aj, nem hiszem el. Szegény bácsi. Aj, mi történt? Kezdjünk elnyomozni. Itt egy fényképezőgép, de nem hiszem igazából sok dolgot csinált volna. Itt egy kép. Ne nyomozz kis után. Micsoda? Micsoda? Mi az, hogy ne nyomozzak kis után? Akkor ez azt jelenti, hogy ez a bácsi én miattam halt meg. Istenem! Miért kell ennyi embernek meghalnia? Először kis, most aztán ő, és ne nyomozz kis után. Akkor ez lehet azt jelenti, hogy kis még életben van? Na jó, muszáj igazából reményt kelteni ebbe az egészben. Hát jó, sajnálom, legalább jó szolgálatot tettél, meg kell találnom kist. Ha bárki ér, akkor legalább ő érte. Hozzá kell mennem, és el kell mondanom ezt egészet Szabiéknak. Hey, Dr. Szabi rendel, bárki jöhet, halló, hopp! Ki jött? A detektív, újra a munka! Halló, úristen! Dani, veled mi történt? Szabi. Ja, figyelj, csak le kell ülnem, várjál pillanat, le kell ülnem, elmesélek mindent. Jó. Figyelj ide, Szabi. Szóval a lényeg az, hogy elkezdtem kis után nyomozni, és szerintem igazam volt. Kis tényleg életben van. Találtam egy bácsit, aki tudott róla, viszont megelőztek és megölték őt, és odaértek, hogy ne nyomozzak kis után. Aha, figyelj, maradj itt, én hozok neked egy gyógyszert. Még mindig nem vagyok biztos benne, hogy 100%-ig gép vagy az elmédben, de hozok gyógyszert, jó? Jövök mindjárt, maradj itt, jó? Jó van, oké. Csörög a telefon, na jó, Szabi biztos nem bánja. Nézzük meg. Halló, igen, tessék, Dr. Dani rendel. Lázom, 14 óra. Egyedül gyere, hogyha élve szeretnéd lerakni a kutyádat. Micsoda? Halló? Na, lerakta. Ez micsoda, pláza 14 óra? Aj, 5 percen van gondolod odaérni, jó, menjünk gyorsan, sietnünk kell. Az a gond, hogy késik 5 percet, remélem, hogy nem fog nekik feltűnni. Azt hiszem, hogy itt van. Kis! Kis, te vagy az! Kis! Привет, Венгерский ублюдок. Én valamit nem értek. Mit keres itt, orosz kis? Mit keresel itt? Rég találkoztunk, barátom. Talán nem is felejtettél, nem is örülsz, hogy látsz engem. Hát, barátom, kocincsunk egy jót, parancsolj. Jól van, oké, de egészségedre. Mi ez? Ez nem víz. Hát... Ez az ki honnan jön, kinek mi a víz, ugye bár? Na jól van, mindegy, figyelj ide! Víz, te kis? Hol van kis? Engem csak az érdekel! Hol van kis? Miért törünk egyből rá a témára? Inkább beszélgessünk! Mit tudsz adni nekem cserébe, kutya? Ez tudod, ilyen találós kérdés, mert úgy te vagy a kutya. Mi az, hogy kutya? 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 Kutya vagy! Kura, kutya vagy! Vagy ember, orosz, érted? Na, csak tyugi! Ruszkijet? Yeah, privijet! Oké. Talán megkönnyörülöm az életedet. Na, jó, van, oké. Jaj, mit kértek kísért cserébe? Most veled? Meg kéne halnod. Hát, de jó, oké. Nagyon, igen, én is így látom tényleg lassan. Na, figyelj ide! Mit kezdtek kissel? Elkaptuk, de jó kezekben van. Szerinted én bántanám azt a büdös dögöt? Hát, igen, pont belőle nézem. Még úgy tönkretette az életemet. Jöttem volna szétrombolni még annó a falutokat, aztán megállított a korcs. Na jól van, inkább azt mondd el, hogy mi történt pontosan. Az egész ott kezdődött legelőször, hogy voltunk mi egy falucskában. És ott mi akartunk hadi gyakorlat, és egy kis rakéta kicsúszott. De hát van ez így. Utána pedig, akkor mehet a következő kör, gyerünk, így itt van a kód, igen. Oké, gyertek, lehet bejönni. Yes! Nyakör! Szóval úgy nagyjából így történt ez az egész, de hát legközelebb nem vétnünk majd hasonló hibákat, hanem cárbombázunk egyből, és pákubát. Komolyan nukleáris bombát lőttek kisre? Ti nem vagytok normálisok, de tényleg. Mi ez? Nem vagy normálisak, mert te normális vagy! Te, úgy értem, hogy nem vagy normális, hogy te vagy a legmenőbb, a legjobb, a legkeményebb, érted? De ezt nem kell nekem mondani, én tudok erről. Jól van, oké. Visszatérve a tárgyra, 24!
24! 24 mi? 24 órád van körvet ideadni, vagy pedig kutya kampet. Hasta la vista, baby! Megölitek kist? Mint a szár. Ne, de nem tehetitek, ez nem lehet! Téged is megölünk, amikor akarunk, csak kell a nyakör. Jól van. Nem találtuk rajta, amikor megvolt. Kicsiket barátom. Jól van, oké, megszerzem a nyakörvet, kigoljatok már le. Még a pici? Mi van? Nem, hagyjatok már békén, megyek, megkeresem a nyakörvet, jó? Vigyázzál magadra, figyelünk ám, kis barátom. Jól van. Úristen. Hol a komolyeztet? Ezt nem hiszem el, srácok. Konkrétan kis talált egy teleportáló nyakörvet, amivel bárhol tud teleportálni az egész világon. Húristen, na jó, ez óriási nagy hatalom. De hogyha orosz kis kezébe jut, akkor ezzel igazából bármit meg tud szerezni. Úristen, mit csináljak? Na jó, elsősorban igazából meg kell találnom a nyakörvet. Nem tudom, kis hol lejtett el, de először szerintem otthon nézek körbe. Szabi, figyelj ide! Mondd, igen! Mindent megtudtam, mindent tudok most már! Mindenről meg az infom! Akkor mondd el, hogy mi lesz jövőre! Mondd el! Milyen jövőre? Jósolj nekem! Hát te azt mondtad, mindent tudsz, akkor tudsz nekem jósolni is. Úristen! Na jó, figyelj, tudom, mi történt kissel? A lényeg az, hogy visszatért orosz kis! Mi? Orosz kis! Orosz! Igen, blá, privyet, ilyenek, ja, igen. Az emlékszem rá, igen, jó fej. Nem jó fej, elrabolt a kist! Istenem, ő szabim. Lesz kis helyett! Nem ő lesz kis helyett. Istenem, elrabolt a kist, és a nyakörve kell neki. Nyakörve? Jó, tudom, mit fog tenni. Megtanulok oroszul. Te Jézus. Úr Istenem! Na jó van, Szabi, figyelj ide! Segíts megkeresni kis nyakörvét! Kutassuk fel az egész házat! Nem érdekel, mennyi időbe telik! De meg kell találnunk! Oké! Okay. Nincsen nyakörv! Dani! Mondjad, Szabi! Első nagyon menő pólót találtam, és eszméletlenül kényelmes, fel is vettem, nézd! Jól nézek ki? A második meg, hogy találtam egy ilyen kulcsot egy szekrénybe, és az volt mellérva, ahol a láb surran, ott rejtőzik a nyomokban. Igazából nem tudom, mit jelent. Jó, oké. Hol tud a láb surranni szerinted? A cipésznél! A cipésznél? És ott hol surran a láb? Mondd már el. Hát de cipő. Jó, mindegy. Lábtörlőt kell kerestünk. Én tudom kisnek a kódexeit. Jó, figyelj, lábtörlő. Hol van? Itt van lábtörlő. Szerinted lehet, hogy ez alatt van... Itt egy lehet. Na jó, figyelj. Mi? Oké, menj csak előre! Van ott lent bármi? Kis rejtett el a csapdákat? Nem, de pókhálós. Itt egy tévé. Jól, lejövök. Jó, van, mi van itt lent, Szabi? Gyere, hát a nyakörv egy tévé, meg valami láda. Itt a nyakörv, te úristen, de... Na jó van. Tessék, itt a kulcs, ezzel tudod kivenni, mert riasztós. Jó, mielőtt szerintem bármit csinálnánk, először nézzük meg ezt a videót, amit kis hagyott itt. Jó. Szerintem lehet, hogy leírul legalább valami használati útudalót, vagy bármit. Kedves Dani, van egy dolog, amiről... Tartsd már egyenesen, Szabi, te idiót, azt a rohadt kamerát, nem kérek szoka! Szóval, Dani, van egy dolog, amit igazából eltitkoltam előled, mert hát úgy voltam vele, hogy úgyis csak lecsesznél miatta. És akkor felszálltam egy repülőre, és elmentem Oroszországba. Aztán megérkeztem Nókográdba, orosz kisnek a bázisára, lelőttem az őröket, és elvettem a nyakörvet. És ezzel a nyakörvel bárhová eljutottam, anélkül, hogy bárki tudta volna. Hey! De valahogy látod, ez a nyakörv azért eléggé erőteljes, és nem szabad, hogy orosz kis kezébe kerüljen, ugyanis ő csak rosszra használná. Én is köszönhetek Daninak! Hello! Hát ez hihetetlen. Mindjárt! Örülj, hogy segítek! Aha! Szóval, Szabi, te erről végig tudtál, hogy ez egész létezik? Én nem tudtam, én nem emlékszem erre. Mi most, hogy már lent vagyok, én már emlékszem, de nem tudtam, hogy te ezt a helyet keresed. Hát én nem tudtam, hogy ezt a nyakörvet keresed. Hát szerinted mi más kerestünk volna? Mindegy, Szabi, elnézem neked, oké? Okay? Kis, bármi más mondott még neked? Nem igazán. Jó, már mindegy. Nézzük akkor meg, hogy ez a nyakörv, ez mire is képes igazából. Hogy néz ki rajtam ez a nyakörv, úristen? Hát elég furi, de jó lesz. Oké, úgy nézek ki, mint kis, egy kicskét szerintem. Hát igen. Na jó, figyelj, és hogy kell ezt használni? Hát ki gondolod, hogy hova szeretnél menni, ki gondol és oda mész? Az első ember, aki a Marsra lép, azok mi leszünk?
Mi? Te komolyan megelőztél minket? Na jó, nekem ebből elegem van, húzzunk haza! Haza akarok menni! Jézusom! Miért egy osztop tetejére gyakörve, szos komoly? Mindegy. Szabi, gyere ki! Megyek, jövök! Dani! Szepelej nem valahogyan! Hol vagy? Itt vagyok fent! Hol? Nézd már fel! Hova? Felém, a lámposzlop felé. Ó, oh, szia! Szia! Na, szedj már nem valahogyan! Hát, várjál! Tessék! Jó, nem éppen ez volt a legjobb megoldás, de mindegy. Figyelj ide! A Marson jártam, képzeld el, és én vagyok az első ember, aki odalépett. Wow, ez nagyon menő! Igen, viszont ez nagyon nagy hatalommal jár. Semmiképpen nem adhatjuk oda orosz kisnek. Valamit ki kell találnunk, valamit muszáj csinálnunk, hogy megakadályozzuk. Meg kell akadályoznunk. Dani, figyelj már, biztos, hogy ez jó ötlet? Igen, figyelj Szabi, erre senki nem számítana. Hogyha 24 órát adsz nekem komolyan, hogy elvegyem a nyakörvet, te számítasz arra, hogy megtámadom a bázisodat? Jó, igaz. De vigyázz magadra, jó? Jól van, figyelj, hogyha egy órán belül nem térek vissza, akkor hívd a rendőröket, vagy csak csinálj valamit, jó? Na, jó, oké. Okay. Koncentrálnom kell. El kell jutnom kishez. Úristen, működött. Várjunk már, mi ez? Zablucsa ja osso bresena. Üdvözöllek, barátom. Mi ez a hely? Volt egy egyességünk, nem úgy volt? Milyen egyességünk? Miről beszélsz, komrad? Hát úgy volt, hogy elhozom a nyakörvet és ide adjátok ki is, tudod? Hát ez sajnos nem így működik, mert hát te jöttél ide magától, hát szevasz barátom, hát nem szeretnéd ide adni a nyakörvet, hogy kutya kipusztul? Nem, én nem úgy gondoltam, figyelj, előbb add át ki is, aztán odaadom, jó? Komrad Zakvavit, ez nem így működik, komrad. Most azonnal ide, nyakör vagy kutya meg fog halni. Hallgassák, mi mondjál neki valamit, kutyuska. De mi ne adod oda neki? De semmi állat ne adod oda neki, úgyse fognak lelőni, nem tehetik? Jaj, de bátor kutyuska vagy, valaki egy zsepit, a fejükre pedig egy zsákot, most megtudják, mit jelent az igazi ruszkia. Micsoda, de nem erre van szó, nem erre van. Kis érdekel az egyesség, Trinetti Vika Meru! Úristen, nagyon fáj a fejem. Mi? Hol vagyok? Ki? Jó reggelt! Szia! Te veled mi zuhan? Te mit keresel itt? Hát engem is ide igazából behoztak ugyanebbe a cellába. De most akkor jó minden? Vagy most mi történt? Hát szerintem annyira nem jó minden. Kis, ki kell valamit találnunk, ki kell innen jutnunk, meg kell állítanunk orosz kist, ez nem mehet így tovább! Jó, igazából menjünk ki. Jól van, oké. És hogyan? Mi a terved? Elloptam egy kulcsot. De elloptál egy kulcsot? Mi van? Hát azért volt rá időm. Jó, oké. Mindegy. Oké, igen, kimegyünk és utána. De kis, ne már! Mi csinálsz? Gyere! Hey, maguk mit keresnek idekint? Most azonnal visszamennek a cellájukba! Visszaszednem! Na húzás van vissza! Vagy azt akarjátok, mert én keresek egy golyót! Vissza, te miről beszélsz? Állj el! Oké, akkor te akartad! Mi van? Mi? Ez mi volt? Mi az Isten? Gyere! Ez a jössze! Mi van? Gyere! Jó, oké, szép! Nem bírom! Jó, ezt megcsináltuk! Vigyázz ki, és mögötted! Mi van? Szép volt, van tepp! Jézusom, ez közel volt! Na jó, mindegy, takarodjunk innen! Gyerünk kifele! Szállj már fel! Szállj már! Gyerünk! Hogy kellett irányítani? Kis, nagyon füstöl a szárnyitában! Jó, hát muszáj lesz leszállnom, hallod, hogy muszáj vagyok! Nem szálltunk le! De muszáj vagyok, mert én ezt nem bírom már tovább vezetni, fel fogok robbanni, várjál! Jól van, oké, tedd le valahogy! Megpróbálom, így, oké, itt ez jó lesz szerintem! Leraktad, jól van, szép volt kis! Mi ez a ház? Hát fogalmam sincs, valami kis...
Nem tudom, nincs itt senki. Rajd, végre le tudunk majd dőlni egy picikét. Na jó van, kis gyere, beszéljük meg a dolgokat, mert én nem értek teljesen mindent. Na? Szóval, mi ez az egész? Miért akarja orosz kis ennyire ezt a nyakörvet? Hát igazából nem tudom, tehát most figyeld, nézd, gyere. Tehát nem tudom, nekem is így nem tudom, mutatott, meg folyamatosan hallottam, hogy nem tudom, ez zavarja a legjobban. Hogy csinálnak ilyen vicces, ilyen orosz mémes videókat. És annyira a szívére vette, hogy le akarja törölni az egész internetet. Le akarja törölni az egész internetet? De micsoda? Igen. De akkor hogy fogunk mi videózni, meg hogy lesz minden? Hát sehogy, ez a terve. Aj, ne szívas, ez nem történhet, meg nem, ez lehetetlen. Na jól van kis, meg kell állítanunk, figyelj! Én se voltam teljesen őszinte. El kell mondanom, hogy igazából egy komolya körvet adtam végig oda orosz kisnek. És micsoda? Itt van nálam az igazi. Micsoda? Mi az? Semmi. Tényleg ilyen jó ötletet támad? Igen. És ott van nálad az igazi? Igen, itt van. Várjál, működik még? Megmutatod? Persze működik, tessék, nézzen nyugodtan. Na várjál. Hallod. Istenem, jól látom, mi az? Jaj, ezt soha nem gondoltad volna. Ez egy csapda volt. Ti vitaletto. Hát sajnos már körül is van véve, az feleslegesen menekülni. Ne nézegesd ott az ajtót feleslegesen. De én megbíztam benned, annyira valóságosnak tűnt. Ó, köszönöm szépen, de hát sajnos egy ilyen pókkal nem fogsz megmenekülni. Ide figyelj, barátom. Mi most csinálsz? Én ide kötőzlek téged a székhez. Így gyerünk. Ó, nagyon szép, nagyon ügyes vagy, és tudod, hogy most mi lesz neked a véged? Adok neked egy lehetőséget, hogy kitaláld. Felvettünk egy közös ilyen vicces táncolós TikTok videót, na? Én benne vagyok. Táncolós TikTok videó, nem voltam elég érthető. Nem annyira. Tehát várjál, most akkor mész letorolni az internetet? Te csatornáddal kezdem, de én először ezt egy kicsike kis halálka. Mi? Na, viszlát. Nem! Segítség! Ne! Segítsen! Na jó, itt a vége. Viszlát, világ! Gyere, itt lesz, fixen mondom, biztos itt lesz. Igen, itt van, ott van, látom! Na most mi legyen vele? Hát én nem tudom, ilyenkor mit kell csinálni? Hát a szájból szokták. Hát de a tesóm! Nem hát, tudom, mit, na jó legyen. Fúj! Tia! Mit történt? Te magadnál vagy? Te mit csinálsz? Kimentettünk! Jó, mindegy, hagyjuk. Hogy találtatok? Mi ez? Mi ez a hang? Ezt halljátok? Mit? Valaki segítségért kiabál. Dani, csak behalúzod, nincs itt semmi. Mondom, valaki segítségért kiabál, és olyan, mint hogy a házból jönne. Hát akkor menjél, nézd meg. Arrébb hoztalak ki. Na, jól van, mindegy, tudjátok, hogy bemegyek. Megnézem, hogy mi ez. Segítség, egyre melegebb van! Kis! Te az igazi vagy? Te mi? Kis! Te hogy mi? Mi te hogy én? Te hogy mi ki? Na jó, várjál már, gyere már ki, menekülünk el! Ég az egész ház, kis, gyere csak ki! Ég? Igen, ég. Gyere már ki, menjünk! Ajaj, atya ég! Tia kis! Jézusom! Srácok! Ez ki? Mit csináltok? Mindegy, nagyon nehéz lesz ezt megmagyarázni, de kis, te mit kerestél itt? Hát, és te mit keresel itt? Hát engem ide bezárt! Mindegy, hagyjuk! Figyelj, nála van a nyakör, megszerezte? Kinél? Nála? Orosz kisnél! De te ki vagy amúgy, hello? Mindegy, Szabinak a barátja, de nem számít, mindegy. Szabi, ha jó vannak. Nem vagyok Szabi barátja. Jó, oké, mindegy, nekem figyelj, segít. Figyelj, Istvánnak. Figyelj, kis, ott van a rossz kistén a nyakör, valamit kell csinálnunk. Nem lehet nála, elfolyja pusztra az egész internetet. Itt vagyok, nem tudom mióta bezárva. Szerinted most tudok bármit gondolkozni? Nem tudom, de ki kell valamit találnunk. Srácok, nem akarok beleszólni, meg semmi, csak TikTokoztam és elment a térerő. És mi? Nincsen sehol. Micsoda? Halló? Akad a felvétel nekem is, úristen. Jézusom. Akkor elkezdte lebontani az internetet? Szerintem neki kezdett, na jó srácok. Most fogok online proteint rendelni. Igen, láttátok? Az élet nagy problémája. Na jó van, srácok, gyere, menünk kell. Egyik helikopterbe szálljunk be és húzzunk el innen minél gyorsabban. Na jó, menjünk. Hey,
Kínálom, ittok van. Hey, au! Úristen, srácok, ott vannak, de rengetegen vannak. Én nagyon félek. Nyugi, nyugi, Szabi, fogd meg kisnek a kezét. Oké. Okay. Hey, au! Dani, kis megdobott egy gránáttal, pedig csak a kezét akartam megfogni. Jó, srácok már, na, komoly munka van most előttünk. Látjátok, hogy hol van a rossz kis? Ki? Ott van a tetőn! Na végre itt vagyunk az internet áldó toronynál. Nyázzák, nyák, kopku! Húzd meg, főnök, húzd meg! De most én húzzam meg, ha jól van, akkor így járom! Kettő! Odin! Mi volt ez? Én nem tudtam, hogy meg fog rázni az áram! Ez is főnök! Semmi baj, komrád, semmi baj! Velem jönnél egy ide, egy picit szeretnék veled beszélni. Ó, igen! Előléptetést kapok, főnök! Persze! Leléptetés az a toronyon! Na jó van, te jössz, húzd meg a kártyicska! Végre működik! Na végre most ezzel a lézerrel eltöröltem az internetet! Úristen! Srácok, látjátok a szóriási egyfényt? Az mi? Nem tudom, de nagyon para! Én nagyon félek, Dani, ölelj meg! Úristen! Nagyon van, nem... Már na, figyeljetek, nyugodjatok már le! Nem kell van, félni! Srácok, fel kell osztanunk, hogy ki mit csinálok, és... Szóval, lerombolom a tornyot! Jó, figyeljetek, kis... te menj el orosz kis fent feltartani! Mi? Hát, figyelj már, a te esküdt ellenséged! Azt én értem, de hát most... Meg kell tenned, kis Nyugi, működni fog. Jól van, addig én szabad... Nem akarod egyedül meghalni. Nyugi, jó lesz. Addig én szabad, hátulról felmegyek a toronyba, és kikapcsolom a tornyot, addig nagy apa, te pedig igazából tartsd fel a katonákat. Jó, akkor az úgy mennyi égen éjszakért. Jól van, na, gyertek, menjünk. Meg lesz, ne aggódjál. Lejött a leszámolás ideje. Orosz kis, gyere le! De mit keresel itt, kis? Én most éppenséggel jöttem téged kiiktatni, szóval nincs is esélyed, látod, dupla fegyverem van. Dupla fegyver? Nehez mit szólt? De mi volt ez? Nem hagyhatom ezt, be kell vetnem a nagy fegyver. Na, akkor induljon a csáta. Gyere! Mi van? Mi történt? Mi történt? Nem tudsz jönni? Hopp! Vissza vagy maradva! Nézel! Jézusom! Dani, én nagyon félek! Fogd meg a kezem, Nézi! Nyugi, már, állj már ezzel a készugással! Gyere, kifogytam! Figyelj, fel kell másztunk! Gyere, itt jövök. Van fennvaló a torony, csak ki kell kapcsolnunk, amíg... Én nagyon félek! Ki kell kapcsolnunk, amíg kis leköti a többieket!
hangulatod, a három parád haragját. Gyertek, srácok! Nyertünk? Úgy néz ki, hogy nyertünk. Dani és Kis kibékültek, és ismételten legjobb barátok lettek, mint hogyha ez az egész meg sem történt volna. Viszont Szabi igazából nem járt ennyire jól. Elhajtáld az ajtólós! Mi? Mi? Menj már innen! De a kocsiba, gyerünk, gyerünk! De nem csináltam semmit! És PGT Szabolcsot egyik szabadságvesztésre ítélem. Mi? De miért? Ártatlan vagyok! Ártatlan vagyok! Na jó, legalább akkor pihenek egy kicsit. Szia, Szabi! Oh, nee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 e
következő jóval. Játékba vágom, mert nincs visszaút. Elsőnek nem ment, de van még kiút. Körbenézel ám mindenhol szörnyek. Fejemben bonyolult tervet szőnek. Elmennék innen, de nincs visszaút. Segítek kutya, ha baj van, a fut. Mert ő mindig ott van mellettem. Már semmit nem kér, csak vigyázz rám. De az életem nem csak mese és játék. Van benne harc, sok is, na lásd még. Nem tudom, meddig fogom ezt bírni. De a kutyám mindig támaszt fog adni. Mellettem lesz, akármit teszek én. Medvéd a szörnyek, de ha magán is vagyok én. Mert itt van mellettem is.